Martin Kocher munkaügyi miniszter egy interjúban úgy fogalmazott, nem számít nagyobb felmondási hullámra a Kurzarbeit modellel kapcsolatban. A munkahelyek megtartását támogató intézkedés jelenlegi formájában június 30-áig maradt fenn. Őszre a programban jelenleg résztvevő 487 ezer fő, 100 ezer főre csökkenhet a miniszter szerint. Júliustól egy új modell lép majd életbe, erről már folynak az egyeztetések a munkaügyi és a pénzügyminisztérium, valamint az iparkamra illetékeseinek bevonásával. A részleteket valamikor májusban fogja ismertetni a tárcavezető. A szakértők egyelőre arról vitáznak, hogy egyes konkrét ágazatok legyenek-e támogatva, vagy egyszerűen a kieső bevételeket vegyék figyelembe az egyes vállalkozásoknál. A járvány minden esetre súlyosan érintette a munkaerőpiacot Ausztriában. A legutóbbi adatok szerint a munkanélküliek száma meghaladta a 430 ezret. Ebből közel 150 ezren tartósan is állástalanok. A kormány az ő számukat szeretné 50 ezer alá csökkenteni jövő év végéig. Hogy hogyan, arról egyelőre nem árultak el konkrét részleteket.